Íme az Isten báránya, aki elveszi a világ bűneit. Vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. Vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Az Atya, a Fiú és a Szent Lélek nevében. Amen. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szent Lélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. És a veletekkel. Köszöntelek mindnyájatokat, Isten hozott benneteket ma reggel. János Atya épp a pécsi Jakab hegyen tartja az ottani búcsút, úgyhogy azért most őt én helyettesítem. A mai nap az evangéliumban Jézus konkolyról és a búzáról szóló példabeszédét mondja el, amelyben mély tanítást kapunk arról, hogy hogyan álljunk hozzá a körülöttünk, körünkben lévő rosszhoz, amit tapasztalunk. Mostani szentmisét pedig felajánlom egy 60 éves házassági évforduló alkalmából. Isten értesse a kedves párt, akár itt vannak a közelben, akár a televízió közvetítésével vesznek részt szentmisében. Vizsgáljuk meg lelkiismeretünket, bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Gyónom a mindenható Istennek és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én igen nagy vétkem, kérem ezért a boldogságos, mindenkor szeplőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket, testvéreim, hogy imádkozzatok érettem Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Uram, Krisztus kegyelmez, Krisztus.
kegyelmez. Uram, irgalmaz! Uram, irgalmaz! Uram, irgalmaz! Dicsőség a magasságban Istennek, és a földön békesség a jó akaratú embereknek. Dicsőítünk téged, hallunk téged, imádunk téged, magasztalunk téged, hálát adunk néked, nagy dicsőségedért. Urunk és Istenünk, mennyei király, mindenható Atya Isten, Urunk Jézus Krisztus, egyszülött fiú, Urunk és Istenünk, Isten báránya, az Atyának fia, Te elveszed a világ bűneit, irgalmazd nekünk. Te elveszed a világ bűneit, hallgasd meg könyörgésünket. Te az Atya jobbján ülsz, irgalmazd nekünk. Mert egyedül Te vagy a Szent, Te vagy az Úr, Te vagy az egyetlen fölség, Jézus Krisztus, a Szent Lélekkel együtt, az Atya Isten dicsőségében. Könyörögjünk! Urunk Istenünk, könyörülj népeden, és add nekünk bőségesen kegyelmed ajándékait, hogy mindenkor élő hittel, reménységgel, szeretettel és állandó éberséggel teljesítsük parancsaidat. Ami Urunk Jézus Krisztus a Te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szent Lélekkel egységben, Isten, mindörökkön örökké. Amen. Olvasmány a bölcsesség könyvéből. Nincs Isten rajtad kívül, aki mindeneknek gondját viselné, nem kell hát bizonyítanod, hogy nem ítéltél igazságtalanul. Hiszen hatalmad az alapja igazságosságodnak, és mivel mindenek ura vagy, kész vagy mindent megkímélni. Mutatsz ugyan erőt, ha kétségbe vonják hatalmadat, és bünteted azok merészségét, kik nem ismernek el téged, de fékezett hatalmadat enyhén ítélsz, és nagy kímélettel igazgatsz minket, mert akkor gyakorlod hatalmadat, amikor csak akarod. Mindezzel pedig arra tanítottad népedet, hogy igaznak, emberségesnek kell lennie, és azzal a jó reménnyel töltötted el gyermekeidet, hogy amikor ítélsz, alkalmat adsz a bűnök megbánására. Ez az Isten igéje. No.
Szent Lecke Szent Pál apostolnak a rómaiakhoz írt leveléből. Testvéreim, gyengeségünkben segítségünkre siet a lélek, hisz még azt sem tudjuk, hogyan kell helyesen imádkozni. A lélek azonban maga könyörög bennünk emberi szóval ki nem fejezhető fohászkodással. Isten pedig, aki a szíveket vizsgálja, tudja, hogy mit kíván bennünk a lélek, mert ő Isten tetszése szerint jár közben a szentekért. Ez az Isten igéje. Az Úr legyen veletek! És a szeretekedben! Evangélium Szent Máté könyvéből. Dicsőség neked, Istenünk! Abban az időben Jézus egy másik példabeszédet is mondott a tömegnek. A mennyek országa olyan, mint amikor egy ember jó magot vetett a földjébe. Amíg az emberek aludtak, jött az ellenség, konkolyt vetett a búza közé és elment. Amikor a vetés kikelt és kalázba szökkent, felütötte fejét a konkoly is. Akkor a szolgák oda mentek a gazdához és megkérdezték, Uram, te ugye jó magot vetettél a földedbe, honnan került hát bele a konkoly? Az így válaszolt, ellenséges ember műve ez. A szolgák erre megkérdezték, akarod-e, hogy elmenjünk és kiszedjük belőle? Ő azonban így felelt, nem, nehogy a búzát is kitépjétek, amikor a konkolyt kiszeditek. Hagyjátok, hadd nőjön az aratásig mindkettő. Aratáskor majd megmondom az aratóknak, előbb a konkolyt gyűjtsétek össze, kössétek kévébe, hogy elégessük, a búzát pedig hordjátok a magtáramba. Ezek az evangélium igéi. Áldjunk téged, Krisztus! Kedves testvérek, Jézus példabeszédekben tanít, ahogy az elmúlt hetekben Máté evangéliumából hallhattuk. Nem valamiféle dogmatikai prédikációkat tart, hanem a természetből vett példákon keresztül vezeti rá az embereket arra, hogy milyen az Isten országa. Ez csak az egyik, ez a mai konkorról és búzáról szóló példabeszéd, ami a magokat veszi példázatnak, a magoknak az életét, ahogy szárba szökkennek, kalászt hoznak. És itt belevesz egy különleges szint még ebbe. Feltűnik a konkoly a példabeszédben, és hát a vetésben. Annyira nem vagyok otthon a mezőgazdaságban, azért utána néztem, hogy milyen is ez a konkoly. Hát többféle változata van, van olyan, ami rátekeredik a búza szárára, van, ami nem, de minden esetre ilyen szép virága van, ami föltűnik a búzánál, búzában, amikor már érett. Amíg nem, addig ugyanolyan zöld, mint a többi, mint a búza is. Hát sok mindenre lehet ebből persze következtetni, hogy például a szépsége a konkolynak csak egy látszat.
mert hogy önmagában pedig egy keserű, hogyha belekerül a búza közé, és ezért is akarták kiszedni a szolgák. De a példabeszédnek a végső értelme és a lényeg, amit Jézus akar ezáltal mondani, az az, hogy hasonlóan, mint ahogy belekerül a konkoly a búzába, úgy kerül bele a jóba, amit Isten országában látunk, a gonoszság is. Ez a fő lényeges tanítása ennek a példabeszédnek, illetve hasonlatnak. És amit a szolgák rögtön meg akarnak tenni, az is egy nagyon jellemző. Kiszedni rögtön, kikapni a rosszat a jó közül, hogy gyorsan megoldódjanak a dolgok. És a gazda azt mondja, nem, majd várunk vele az aratásig. Mi a gond ezzel, a gyors megoldással? Az, hogy az ember nem tudja jól megkülönböztetni. Most pontosan mi az, amit megtisztít, mi az a rossz, amit megszüntet, és hogy lehet, hogy többet árt vele, mint használ. Először is, mikor vetik el ezt a konkolyt? Ha példabeszédet figyeljük, akkor rögtön észrevesszük, hogy amíg aludtak, addig lett belevetve a konkoly a búzába. Tehát az alvás, a figyelmetlenség, a úgymond a virrasztásnak, éberségnek a hiánya az, ami nagy valószínűséggel beengedi a rosszat az Isten országába. Tehát talán ez az első tanítás belőle, hogy Isten országába mindig bele fog férkőzni a rossz, a gonosz, mert hogy a kezdettől fogva ez a természete a rossznak. Bele akar férkőzni. És itt vehetjük akár a keresztény tanítást, vehetjük a keresztény közösséget, az embereknek a közösségét. Mind a kettőben meg fog jelenni szükségszerűen a rossz. Ha az első keresztény évszázadokat nézzük, rögtön megjelenik, már az első században megjelennek a kavarások a tanításban. A félrevezetés, félreértés. És jó szándékkal, persze, azzal a szándékkal, hogy megtartják Krisztus tanítását, félreértve belekevernek mindenféle olyan tanítást, ami messze van az igazságtól. Ugyanakkor azt is látjuk, már a Szentírás lapjain, a páli levelekben, meg a többi apostoli levélben, hogy a keresztények egységét is megbontják. Olyan emberek, akik azért férkőztek be, hogy valamit megkavarjanak. De lehet, hogy az ő szándékuk is jó volt. És ezt látjuk végig a történelemben, mindig megjelenik valahol a konkoly. És az a nehéz, hogy nem lehet olyan egyértelműen mindig kiszakítani, mint ahogy itt a szolgák is szerették volna. Miért? Azért, mert a rossz nem valami különálló dolog, nem egy külön valóság, hanem a jónak a hiánya. A rossz mindig a jónak a hiánya. Ezért lehetséges, hogy egyetlen emberben, aki nagy szándékkal jót akar, van egy valami stikk, valami sebet hordoz a szívében, és ezért a sok jóba, amit tesz, belekevel valami félreértést. Teljes jó szándékkal. És ezzel aztán megfertőzi a saját életét és a közösség életét is.
Épp most tartottunk lelki gyakorlatot a rendtársakkal, és egy kiváló könyvet olvastunk, ilyenkor az étkezések alatt felolvasást szoktunk tartani, mindig valami könyvet viszünk. Nem mondom a szerző nevét, se a könyvet. 98% annak, amit írt, nagyon-nagyon jó volt, és rengeteget tanultam belőle. De volt valami két mondat, amit a lelkiismerettel kapcsolatban mond, ami nem volt a helyén. És mindenki fölkapta a fejét, hogy ez hogy jön ide. Ez a könyv jutott eszembe éppen a mai evangéliummal kapcsolatban, hogy pontosan így működik a konkoly a búzában, hogy a hiánya a jónak. És ez ott lesz mindig a történelemben, a mi közösségeinkben, az életünkben. És mivel, hogy nem egy különálló valóság, hogy itt a búza, itt a konkoly, hanem rá van tekeredve, azért nem lehet egy az egyben kiszakítani. Nagyon figyelmesen, nagyon jó megkülönböztető képességgel kell bánni azzal, amikor valamit el akarunk rendezni. Talán az idősebb korosztálynak már nyilvánvaló ez, a nagyon fiataloknak még nem annyira, hiszen könnyebbnek tűnik rögtön megoldani a dolgokat, és ez általában fiatalon így állunk hozzá. Az ember, akinek már van valami kis tapasztalata, rájön, hogy nem olyan egyszerű ezt megoldani. Szóval el kell viselnünk ezt a fura nehézséget, amit magunk körül tapasztalunk. Akár az egyházban is, hogyha ránézünk, vannak nagyon jó tanítóink, és ugyanakkor néha megjelenik az ő életükbe, vagy az ő tanításukba egy kicsi-kicsi konkoly. És az ember már rögtön azt mondaná, hogy ki kell dobni az egészet. Nem. Gondoljatok csak bele, hogyha valakinek egy rákos daganata van, és ugye a legelső gondolat az, hogy ki kell az egészet vágni. Nem mindig ilyen egyszerű. Sokszor az orvosoknak nagyon-nagyon oda kell figyelni, hogy el is távolítsák, akár milyen kezeléssel, de ugyanakkor a többi sejtet ne öljék meg. Ez nagyon-nagyon a határon táncolás ez. A kezdetben a paradicsomkertben beférkőzött a bűn a világba, és ilyen módon férkőzött be, hogy nem lehet nagyon könnyen külön választani a kettőt, anélkül, hogy ne ártanánk a jónak is. Nyilván meg lehet különböztetni a jót és a rosszat, és ez a dolgunk is, nem arról van szó, hogy el kell kenni a dolgokat, hanem egyszerűen csak arra kell figyelni, hogy a Szentlélek világosságával jól megkülönböztessük, lehetőleg ne egyedül, hanem mások véleményét is meghallgatva, és lassan, lépésről lépésre tegyünk, intézkedjünk, hogyha ilyenről van szó. Isten magának tartja fönn azt, hogy amikor eljön az ideje, az aratáskor, ő majd összegyűjt mindenféle botrányt, mindenféle gonoszságot és ítéletet tart. Nekünk nem az ítélet van, nem ránk van bízva az ítélet, nekünk a mindennapoknak a lépésről lépésre megélése van feladatként elénk téve. Maradjunk meg ebben az alázatban. Amen. Hiszek az egy Istenben, mindenható Atyában, mennek és földnek, minden láthatónak és láthatatlannak teremtőjében. Hiszek az egy Úrban, Jézus Krisztusban, Isten egyszülött fiában, aki az Atyától született,
az idők kezdete előtt. Isten az Istentől, világosság a világosságtól, valóságos Isten a valóságos Istentől. Született, de nem teremtmény, az Atyával egy lényegű, és minden általa lett. Értünk emberekért, a mi üdvösségünkért, leszállott a mennyből. Megtestesült a Szent Lélek erejéből, Szűz Máriától és emberéle. Poncius Pilátus alatt értünk keresztre feszítették, kínhalál szenvedett és eltemették. Harmadnapra feltámadott az írások szerint, fölment a mennybe, ott ül az Atyának jobbján, de újra eljön dicsőségben, ítélni élőket és holtakat, és országának nem lesz vége. Hiszek a Szent Lélekben, magunkban és éltetőnkben, aki az Atyától és a Fiútól származik, akit épp úgy imádunk és dicsőítünk, az Atyát és a Fiút. Ő szólt a próféták szavába. Katolikus és apostoli anyaszentegyházban várom az egy keresztséget a bűnök bocsánatára, várom a holtak feltámadását és az eljövendő örök életet. Testvéreim, imádkozzunk jóságos Istenünkhöz, aki megadja kegyelmét, hogy országa növekedjék bennünk és a világban. Add, Urunk, hogy egyházad napról napra gyarapodjék hitben, reményben és szeretetben. Add, Urunk, hogy tanításod tiszta búzáját el ne folytsa bennünk a tévedés konkolya. Add, Urunk, hogy az ifjúság kellő bölcsességgel és felelősséggel megkülönböztesse a jót a rossztól. Add, Urunk, hogy a lelki pásztoraink munkáját bőséges termés kövesse. Add, Urunk, hogy az utolsó ítéleten választottait között lehessünk. Mindenható örök Isten, szent lelket segítsen mindnyájunkat, hogy a jót a rossztól megkülönböztetve mindig a jót kövessük. Krisztus, ami Urunk által. Imádkozzatok testvéreim, hogy az én áldozatom és a tiétek kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Istenünk, te a sokféle ószövetségi áldozat helyébe egyetlen tökéletes áldozatul fiat kereszt áldozatát rendeltünk. Kérünk, fogadd el híveid áldozati adományát, amint egykor elfogadtad Ábel áldozatát, hogy amit most fölséged dicsőítésére felajánlott, az egész világ üdvösségére vágyék. Krisztus, ami Urunk által. Amen. Az Úr legyen veletek. És a teletőben. Emeljük föl szívünket. Amen.
Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Mert valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked, mi Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten. Mert úgy szeretted a világot, irgalmas Istenünk, hogy olyan megváltót küldtél nékünk, ki akaratod szerint hozzánk hasonlóan élt a földön, de minden bűn nélkül. Az ő engedelmessége miatt kaptuk vissza tőled, mit elvesztettünk az engedetlenség bűne által, hogy azt szerethesd bennünk, amit fiadban kedveltél. És ezért mi is minden angyallal és szenttel együtt, Urunknak vallunk téged, és újjongva zengjük. Szent vagy, szent vagy, szent vagy mindenség, Ura Istened, dicsőséget betölti a mennyet és a földet. Hozsanna a magasságban, valóban szent vagy Istenünk, és méltán dicsőít téged alkotásod az egész teremtett világ, mert fiad, ami Úrunk Jézus Krisztus által, a szent lélek erejével éltetsz és megszentelsz mindent, és népet gyűjtesz magad köré szüntelen, hogy napkelettől napnyugatig tiszta áldozatot mutasson be neked. Kérve kérünk tehát, Istenünk, a szent lélek által szenteld meg áldozati adományunkat, hogy teste és vére legyen fiadnak, a mi Urunk Jézus Krisztusnak, akinek rendelése szerint ezeket a szent titkokat ünnepeljük. Ő ugyanis azon az éjszakán, amelyen elárultatott, kezébe vette a kenyeret, és neked hálát adva áldást mondott, megtörte, majd tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet, és neked hálát adva áldást mondott, majd tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Halálodat hirdetjük, Urunk, és hittel valljuk feltámadásodat, ha véletlen jössz. Annak emlékét ünnepeljük tehát, Istenünk, hogy fiad üdvösségünkért szenvedett, csodálatosan feltámad, fölment a mennybe, és második elővetelét várva, hálás szívvel felajánljuk neked ezt az élő és szent áldozatot. Tekints kérünk egyházad áldozati adományára, ismert föl benne fiad áldozatát, amely által kiengesztelődni akartál. Add, hogy mi, akik az ő testét és vérét magunkhoz vesszük, szent lelkével eltelve egy test és egy lélek legyünk Krisztusban. Ő tegyen minket neked szentelt örök áldozattá, hogy elnyerhessük az örökséget választottaiddal, elsősorban Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával,
Szent Józseffel, az ő jegyesével, Szent apostolaiddal, a dicsőséges vértanúkkal, remete Szent Pállal, Boldog Özséb atyánkkal és minden szenttel együtt. Az ő közben járásukban bízva reméljük, hogy mindenkor megsegítesz minket. Kérünk Istenünk, hogy engesztelő áldozatunk hozzon az egész világnak békét és üdvösséget. Erősítsd meg hitben és szeretetben földi zarándok útját járó egyházadat. Szolgáldott Ferenc pápánkat és Péter püspökünket, a püspökök testületét, a papságot és egész megváltott népedet. Teljesítsd kegyesen házad népe kéréseit, hiszen te akartad, hogy színed elé álljunk. Jóságos atyánk, vondd magadhoz irgalmasan a világon szétszóródott valamennyi gyermekedet. Elhunyt testvéreinket pedig és mindazokat, akik a te kegyelmedben költöztek el ebből a világból, fogadd be jóságosan országodba, ahol reményünk szerint dicsőségedben velük együtt mi is örökre gazdagon részesülünk Krisztus Urunk által, mert általa árasztod el minden jóval a világot. Ő általa, ő vele és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten a Szent Lélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség mindörökkön örökké. Amen. Üdvözítünk parancsára és isteni tanítása szerint így imádkozunk. Mi atyánk, aki a mennyekben van, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Urunk Jézus Krisztus, te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézzed, hanem egyházat, hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét. Aki élsz és uralkodol, mindörökkön örökké. Amen. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. És a te lelkeddel. Engesztelődjetek ki szívből egymással. Legyen békesség köztük mindenkor. Béke veled. Béke veled. Veszed a világ bűneit, irgalmazz nékünk.
íme az Isten báránya, íme, aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akik meghívást kaptak a bárány lakomájára. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyul az én lelkem. Mondjuk el együtt a lelki áldozás imáját. Uram Jézus Krisztus, hiszek benned, imádlak téged, és szeretlek téged teljes szívemből. Bánom minden bűnömet, mert szeretnélek magamhoz fogadni a szent áldozásban, hogy veled élhessek. Jöjj hát, ó Jézus, legalább lélekben költözz a szívembe, és védj lakást benne örökre. A mi Úrunk Jézus Krisztus teste őrizzen meg engem az örök létre. Köszöntelek, ó Jézus, az én szegény szívemben. Neked adom magamat egészen. Tied akarok lenni életemben és halálom után is. Amen. Thank you.
Könyörögjünk. Kérünk, Istenünk, légy irgalmas a te népedhez, és minket, akiket a mennyei misztériumokba beavattál, vezess át a régiből az új életbe, Krisztus a mi Urunk által. Amen. Az Úr legyen veletek. És a lelkeddel. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szent Lélek. Amen. A szent mise véget ért, menjetek békével. Istennek legyen hála. Oltalmad alá futunk, Istennek szent anyja, könyörgésünket meg ne vess szükségünk idején, hanem oltalmazz meg minket minden veszedelemtől, mindenkor dicsőséges és áldott Zeus. Mi asszonyunk, mi közben járunk, mi szószólunk, engeszteld meg nekünk szent fiadat, ajánlj minket szent fiadnak, mutasd be minket szent fiadnak. Szent Mihály arkangyal, védelmezz minket a küzdelemben, a sátán gonosz kísértései ellen, légy oltalmunk, esedezve kérjük, parancsoljon neki az Isten, te pedig mennyei seregek vezére, a sátánt és a többi gonosz szellemet, kik a lelkek vesztére körüljárnak a világban, Isten erejével taszítsd vissza a kárhozat helyére.